Nos, Mary, elhoztál minket ide Kukutyinba, egy elhagyatott város szélére, és most mit ír a te kis térképed? Szerintem az lenne a legjobb, hogyha felfedeznénk a várost. Hogy mi van? Felfedeznénk a várost. Ki tudja, lehet ott mérges kígyó, vagy mérges pók, vagy valami veszélyes ősi vírus. Kár volt eljönnöm. Lili, most már innen nincsen visszaút. Menjünk. Én már sejtem, hogy valami baj lesz ebből. Legalább nézd a jó oldalát. Itt se voltunk még. Wow, nagyon menő. Szerintem inkább egy kicsit vérfagyasztó. Mary, ez nem néz ki ismerősnek? Miért mit akarsz mutatni, Dalma? Lányok, ezt a helyet láttam az álmomba. Mi? Erre a helyre kerültem, miután eltűnt a fehér üresség. Akkor most már értem, fehér ürességekről és hirtelen felbukkanó elhagyatott városokról álmodtál. Merida, mire nézel? Hát a házsoroknak a végére. Mi olyan érdekes pár házsorban? Szerintem semmi, szóval lezártjuk ezt az egészet és mehetünk haza? Menjünk már és nézzük meg! Mary, most már nem szeretem, hogyha rohansz! Itt vagyunk, gyertek! Csak hogy itt vagy! Már kezdtem aggódni, hogy elszaladtál Kukutyinba. Mary, miattal jobban lefogyok a kelleténél. Egy újabb apartman, amit megfojtottak a növények. Ez mi olyan nagy szám? Mögöttünk is vannak apartmanok, amiket bennőttek a növények. Ez igenis nagy dolog. Ez nem volt benne az álmomban, de úgy érzem, hogy hasznos lett. Kicsén! Újra! Várj, kicsén! Miket zagyvál itt össze-vissza? Gyere, menjünk fel! Oké. Hé, várjatok meg! Várj! Igen? Mary, csak létszi, mondd el, hogy mit akarsz csinálni, és hát ha tudunk benne segíteni. Ne csak rohanj erőre. Előbb láttam oda beszaladni a gyerekkori énemet és egy másik gyereket. Aha, szóval most már képzelődsz is. Egyre jobb. Lili, kérlek, ne becsüld alá ennyire Maryt. Én is hallottam valamit, meg lépkedést is. Akkor egy horrorfilmbe csöppentünk. Jó. Akkor azt akarod, hogy menjünk be abba az építménybe? Igen, pont ezt akarom. Bemenni ebbe az épületbe. De ez veszélyes lehet. Ilyen épületekbe bújnak meg a pókok, kígyók. Én nem megyek be, én kimaradok. Nem egyszer láttam filmekben, hogy idekint is elmentnek a kígyók, szóval se bent, se kint nem vagy biztonságban. Jó, de idekint legalább van helyem a menekülésre. Lányok, ne húzzuk már az időt, menjünk be! Soha nem hallottam Dalmát ilyen hangosnak, de végül is menjünk. Jó, akkor én is megyek.
Rosszul járok, elhagyott a városba. Lányok, ez az. Ez nagyon elhagyatottan néz ki. Nem kéne itt lennünk. Hát, a szüleid nem mondták neked, hogy ne csúszdázz felborult tükrökön? Még jó puhák. Ez látszólag valakinek a nappalia. Mary, várjatok, oda megyek. Mary, tér észhez? Mary nem akar észhez térni. Lehet valami vírus, ahogy te mondtad. Ismerem már Maryt első óta, és tudom, hogy mit kell tenni, hogyha lefagy. Ez fájt! Mondtam, magához tért. Hogyha szabad kérdeznem, mint gondolkodtál el? Hát, gyere, játszunk! Kicsien, honnan jön a hang? Kicsien! Szerintem most be van gajdulva. Mondtam, hogy el kéne vinni egy doktorhoz, csak nem hallgatott végig. Mary, mit csinálsz? Ide. Elgurult! Kicsien, hát itt vagy! Folytassuk a labdázást! Ne, focizzunk! Kicsien, tudod, hogy itt nem szabad focizni? Merida, tudod, hogy nem szabad itt bent focizni? Rendben, anya, megértettem. Akkor elrakjuk a labdát. Gyere, Floppy! Jó! Anya, mit keresel itt? Nem kellett volna utánam jönnöd. Jól vagyok. Még ha időket játszani, Szifi. Majd jövőre kell őket majd a tanulásra késztetni. Ez igaz. Apa! Mit apázol? Nem vagyok az apád. Nem, láttam az apámat. Tényleg. Ha jól tudom, valami olyasmit mondta, hogy az apád ott hagyta anyukádat. Igen, tudom, de legalábbis most már azt hittem. Előbb láttam itt ugyanúgy, ahogy anyukámat. Anyukád nem jött utánunk. Ha jól tudom, azt mondtad, hogy írtál neki egy üzenetet, és akkor mentél el. Igen, de akkor valahogy követett minket. Elviszem a gyerekeket a könyvtárba. Könyvtárba. Rendben, szívecském. Légy óvatos. Mennünk kell a könyvtárba. De Mary, azt se tudjuk, hol van a könyvtár. Én tudom. Azt hiszem, mennünk kéne utána. Mary, várj meg! Mary, várj! Mary, hová rohansz? A könyvtárba. Honnan tudod, hogy hol a könyvtár? Onnan, hogy jártam már ott. Mi van? Te jártál egy elhagyatott város könyvtárába? Igen, amíg lakott volt. Hogy érted, amikor még lakott volt? Nem rémlik az, hogy te és az anyukád egy másik város könyvtárába jártatok volna, mert nálunk is van könyvtár. Egyáltalán honnan tudod, hogy van itt egy könyvtár? Az előző jelenet, amit láttam, tudom, hogy ennek az utcának a végébe van. Gyertek! Hát, oké. Ez az a hely. Hát, sikeresen ide találtál egy elhagyatott város könyvtárába. Oké, csak akkor nézzük, hogy mire van neked szükséged, aztán menjünk haza. Nos, akkor... Oké, kicsim, válasz egy könyvet. Is, anya. Várj, kicsien! Mielőtt a képzeltet szüleménye után eredsz, azelőtt
Léci, oszd ki, mit keressünk. Oké, Lili, te keresd ott a pultnál, Léna, te keresd bárhol máshol, Dalma, te keresd a székeknél, én meg addig követem kicsit. Kicsit úgy hangzott, mintha Lili mondaná. Gyors feladatkiosztás, megvan. Sehol semmi. Semmi. Kicsijén. Eltűnt. Mi ez a nagymértékű kék fény? Mi ez?